Amit nagyon kevesen tudnak, az, hogy a migrén összefügg a szervezet őssejtjeivel. Nemrég fedezték fel, hogy a migrén esetében, migrénnek egy súlyosabb fajtájánál az érrendszert regeneráló őssejtek, azok károsodottak. A mennyiségük is kevesebb, és a minőségük is rosszabb. És nyilván az őssejteknek a regenerációja összefügghet egy esetleges gyógymódnak a bevezetésével. Megfigyeltük, hogy azoknál a gyógygomba kivonatoknál, amelyek képesek a szervezetnek az őssejt mennyiségét és minőségét javítani, azoknál megtapasztaltuk, hogy a migrénnek a súlyossága enyhült. Az agyban is valószínűleg összefügg az agyban lévő őssejteknek a kapacitásával és a minőségével. Ezek a gyógygomba kivonatok képesek az agyban lévő őssejteknek a aktivitását is növelni, és az agyban is vannak őssejtek, amik aktívak életünk végéig. Boros Balázsné a migréntől ugyan nem szenvedett, de ezen kívül szinte minden más betegség gyötörte. Nagyon sok problémával küzdöttem egészségileg, idegileg, a gyomrom, akkor a csontritkulás, a koleszterin, sok-sok problémám volt, ami a legsúlyosabb volt, ugye az idegrendszeri probléma, abból eredt ez az egész. Több gyógygomba kivonatot használnak idegrendszerre, és hát van olyan gyógygomba kivonat, amit klinikailag is eredményesen teszteltek időskori demenciára. Tehát van agyi hatása, és az agyban lévő őssejteknek a aktivitását is javítják, és ezekből kifejlődő egészséges sejteknek a túlélését is elősegíthetik a gyógygomba kivonatok. Már jártányi erőm nem volt, sőt, mi több elmondhatom, hogy a nagyon pici a fürdőszobánk 4 négyzetméteres, és már azt sem tudtam kitakarítani, annyira nem volt semmilyen energiám, és azért, mert úgy tönkre voltam minden értelemben. Például november-decemberben nem vettem észre, meg az orvosok nem vették észre, hogy nekem gyomorfekélyem volt, mindenem fájt, a szívem, a nyelőcső, és úgy kerültem a végtére, és úgy tudtam meg a problémámat, hogy mi a bajom, hogy elmentem gégészetre, és ott kiderült egy gyomorfekély. Boros Balázsné 2 hónapig szenvedett a gyomorfekélye miatt, majd ekkor találkozott a gyógygomba kivonatokkal. Az orvos megvizsgált, és megkérdezte, hogy hegesedik nekem a gyomorfekély, hogy mit szedek rá. Most én elmondtam neki, és ő elég jó vette ezt, és azt mondta, akkor ő nem ad nekem semmit, szedjem tovább. És rendben vagyok, rendben van a gyomorfekélyem, nincs savam, és ez nagyon-nagyon jó nekem. Elhagytam az összes gyógyszert, én 13 féle gyógyszert szedtem, és a gyomrom már teljesen ki volt. Amikor azt mondtam, hogy na, ennyi nekem elég, elhagyok én szinte mindent. Gyomorfekélye mellett depressziója is jelentősen javult az asszonynak, sőt egy másik jelentős problémáján is segítettek a gyógygombák. A koleszterin szintünk, én nekem is, és a férjemnek is nagyon magas, úgyhogy majdnem elérte a hetet, és ott is a Varga úr tanácsára szedünk erre egy gyógygomba kivonatot, ami azt jelenti, hogy tavaly november-decemberben 6-9 volt a koleszterinünk. Ezt meg is tudja nekünk mutatni, ugye? Tehát láthatjuk a leleteken is a javulást, hogy mikor mennyi volt. A koleszterin szint 6,50, a férjemé, az enyém a koleszterin szint 6,94. És ez volt 2009. 9. hó 15-én. Mind a kettőnké. A koleszterin. Jelen pillanatban, most viszont lement, nem most, hanem második hóba már 6,22 volt. Ez az 2010 enyém. februárjában már 6,22, igen. Igen. És akkor most volt negyedik hó 15-én, 5, a koleszterin szint 5,83. Tehát látszik, hogy szépen megy lefelé. Halad lefelé, és nagyon-nagyon elégedett vagyok, tehát ez a mi fő nyeremény számomra, hogy mindent tudok igazolni, és orvosi leletekkel, ilyen vizsgálatokkal, hogy minden javult. Bizonyos gyógygomba kivonatokról klinikai tesztekben is igazolták, hogy inzulin érzékenységet javítanak. Tehát kevesebb inzulin szinttel lehet elérni azt a hatást, amit mondjuk több inzulinnal érnénk, ez azt jelenti, és ez legtöbb esetben csökkenő cukorszinthez is vezet. Vargáné Ungerbiller Ágnes nőgyógyászati problémája miatt kezdte szedni a gyógygombákat. Nekem mészársedem volt, 98-ban lett diagnosztizálva. Hogy jelentkezett ez? Menstruációk közötti vérzés, meg gyulladt, égő érzést éreztem folyamatosan. Fölkerestem a nőgyógyászomat, és mondta, hogy minél előbb műtétre lesz szükség, és akkor hurokkimetszéssel leégették a mészájat, és utána lett egy elég rossz citológiám, ami után negyedévenként járnom kellett vissza rákszűrésre,
de aztán úgy, ahogy rendeződött a problémám, de a továbbiakban is azért előfordultak hüvelygyulladás, úgyhogy elég sűrűn felkerestem a nőgyógyászomat. Egyébként is járok évente rákszűrésre, és másfél évvel a második műtét után mondta a nőgyógyász, hogy hát ez megint elég csúnya, és köztes vérzéseim voltak megint csak. Kaptam rá egy gyógyszert, de közben én találkoztam a gombával is, és mire el kellett volna kezdenem a gyógyszert a ciklus közepén, addigra nekem rendeződött, teljesen elmúlt a köztes vérzés. És azóta gondolom volt vizsgálaton is, megnézték újra a méhszáját. Igen, és gyógyult. Teljesen meggyógyult? Teljesen gyógyult. A menstruáció első napját én mindig görcsoldóval kezdtem, mert olyan görcseim voltak, és most 2 hónapja nem kell semmi, tehát annyira minimális a görcs. A népgyógyászatban például a hernyógombát használják menstruációs panaszoknak az enyhítésére. Tapasztaltuk nagyon súlyos problémák esetén is már a hatását, tehát belső sérüléseknél, sebeknél is tapasztaltuk már, hogy begyógyul gyakorlatilag az a sérülés vagy seb, ami nőgyógyászati területen volt. Ez is összefüggésbe hozható azzal, hogy az ősejtek mennyiségét és minőségét javítják a gyógygomba kivonatok.